Sziasztok! Geri vagyok a Better Home-tól, és ebben a videóban a Home 2023 Pro okosotthon központhoz fogjuk a Shelly eszközeit hozzápárosítani, és majd később a Home-in belül használni is. Tartsatok hát velem, kezdjünk is neki. Az első példánk ez a Shelly Plus 1 PM okos relé modul lesz, amiről már nagyon jól tudjuk mindnyájan, hogy milyen hasznos funkciói vannak, kibekapcsoláson felül még tud fogyasztást mérni, időzítéseket beállíthatunk rajta, természetesen távolról vezérelhetjük, nyilván ez az egyik fő lényege. Ahogy kibontjuk, elénk tárul ugye a bekötési rajza, ez tartalmazza a kis dobozkája, ez alapján most egy trükkös vágással én ezt fogom és be is kötöm. Bekötésre került a fázis nullvezető, illetve rá van kötve egy ilyen Móriczka próbalámpa most a kimeletre, és ugyanúgy be van kötve a lámpának a nullvezető része. Ez az eszköz lehetőséget ad nekünk külső kapcsoló bekötésére is, most jelenleg ezt a külső switchet nem kötöttem be, erre most nincsen szükségünk. Ahogy csatlakoztatjuk az eszközt a hálózathoz, úgy azonnal a modul alján található fehér státusz LED elkezd villogni. Szeretném felhívni mindenkinek a figyelmét, hogy feszültség alatt soha nem végzünk szereléseket, így jelen esetben is vagy kihúzzuk a konnektorból az eszközünket, vagy pedig még biztonságosabb, hogyha kis megszakítót lenyomjuk és csak utána szerelünk. Ezt nem lehet elégszer hangsúlyozni. Bekötés után nincs más dolgunk, mint elindítjuk a telefonunkon a Shelly hivatalos applikációját, ahol hozzá kell adnunk ezt az eszközt, méghozzá jobb alsó sarokban található plusz gomb segítségével. Kiválaszthatjuk, hogy Bluetooth-on, Wi-Fi-n keresztül szeretnénk csatlakoztatni, most jelenleg Bluetooth-t válasszuk, és szépen automatikusan megtalálja az applikáció az eszközünket. Mivel ez egy Wi-Fi-s eszköz, így meg kell adnunk a Wi-Fi nevünket és Wi-Fi jelszavunkat, amivel a segítségével az eszköz rácsatlakozik ugye a routerünkre. Ahogy a csatlakozás megtörténik, így az eszköz letiltja magának a Bluetooth hálózatot, mivel erre már továbbiakban nem lesz szükség, megadhatjuk a nevét az eszköznek, választhatunk hozzá bármilyen ikont, és hozzáadhatjuk bármelyik helyiségünkhöz, amit már előre megcsináltunk. Rövid várakozás után az eszközünk használatra kész a hivatalos Shelly applikációban, itt tudjuk kibekapcsolgatni, beállításokat tudunk megnézni, esetleg időzítéseket, stb. Minden funkcióját ki tudjuk használni. Lépjünk is tovább a Shelly applikációból, most húzzuk be ezt az eszközt a Homi rendszer alá. Ehhez keressük fel egy böngészőben a homi.app weboldalt, és itt kikeresve a Shelly hivatalos official csatoló alkalmazását telepítenünk kell a Homi eszközünkre távolról. Ha rákattintunk a Shelly alkalmazásra, akkor egy rövid leírásban láthatjuk, hogy milyen funkciókat valósít meg ez a csatoló. Itt szükséges a bejelentkezés, hogyha éppen még nem voltunk bejelentkezve, bejelentkezünk a saját Homi fiókunkba, akkor távolról egy gombnyomással hozzá tudjuk adni ezt a csatolót. Ha ez megtörtént, nincsen más dolgunk, mint elindítani a hivatalos Homi alkalmazást a telefonunkon, rámenni a device fülre alul, és a jobb felső sarokban található puzzle segítségével új eszköz hozzáadni. Itt lenyíló listában meg fogjuk találni a korábban telepített Shelly csatoló alkalmazást. Ha ezt megnyitjuk, megjelennek különböző kis mozaikok, amiből ki kell választani a számunkra megfelelőt. Ez nem lesz más, mint legalul egy univerzális Wi-Fi eszköz hozzáadása, mivel ez a Shelly modul Wi-Fi-n kommunikál, ugye. Ha ez megtörtént, akkor végig kell lépkednünk itt a különböző menüpontokon, és automatán meg is találta az eszközünket. Az általunk kiválasztott ikon képével megjelenik az eszköz, bele tudunk lépni, különböző adatokat tudunk megnézni, tudjuk természetesen kibekapcsolni, ez a fő funkciója ugye az okos relének, és különböző egyéb beállításokat, adatokat láthatunk,
Láthatunk még, hogy most kaptam egy e-mailt, ami számunkra nem fontos, viszont sokkal fontosabb az, hogy innentől a HOMI rendszeren belül tudunk beállítani az eszköznek különböző flow-kat, különböző folyamatokat, aminek a segítségével automatizálhatunk például időpontra, vagy napnyugtára, napkeltére, de különböző inputokat is beállíthatunk, mint például mozgás vagy jelenlétérzékelés, esetleg ajtó-ablaknyitás érzékelőnek a kimenetét használhatjuk bemeneti faktorként, vagy például a HOMI beépített GPS alapú itthon vagyok, elmentem otthonról funkcióját is használhatjuk, de ezen kívül még rengeteg különböző lehetőség áll rendelkezésünkre. Most gyorsan nézzünk meg egy másik Shelly modult, ez a Shelly Dimmer 2, ugyanúgy kibontjuk, ugyanúgy láthatjuk benne, hogy hogyan kell bekötni. Ugye ez alapvetően ez a modul, ez fényerő szabályozásra alkalmas különböző világításoknál. Korábbi trükköt most is bevetettem, és pikpak bekötöttem ezt a modult az alábbi látható bekötés alapján, és ezután nincs más dolgunk, mint ugyanazt végigjátszani, mint az előző körben, viszont annyi trükköt bevetettem most, hogy jelenleg nem iPhone készülékkel fogom elkövetni a csatlakozást, hanem androidos egységgel, ezt is lássátok. Ugyanúgy ennél a modulnál is van egy visszajelző LED, ez piros színű és a modul alján található. Ezt a modult ugyanúgy a Shelly hivatalos alkalmazásához hozzáadjuk Wi-Fi-n keresztül, végigfut a processz, és már is hozzáadásra kerül, de előtt még meg kell adnunk a modulnak a nevét, illetve itt is természetesen választhatunk ikont, és meg kell határoznunk azt, hogy melyik helyiségbe fogjuk elhelyezni. Ha többet szeretnél tudni a Shelly Dimmer 2 modulról, akkor kattints a sarokban látható linkre, és nézd meg azt a videónkat is. Ahogy hozzáadásra került a Shelly applikációhoz a dimmerünk, úgy rövid idő elteltével online állapotba fog kerülni, és tudjuk használni a fő funkcióit innen: kibekapcsolás, fényerősség állítása a világításnak, stb. Az összes beállítását itt elérjük. De ahhoz, hogy ezt az eszközt is be tudjuk az okos otthon rendszerünkbe illeszteni, ezért ugyanúgy hozzá kell adni a HOMI alkalmazáshoz. Itt most androidos telefonon keresztül mutatjuk ugyanezt be, ugyanúgy a device-ok között New Device hozzáadása, meg kell keresnünk a Shelly alkalmazást, a csatoló alkalmazást, és itt is a Wi-Fi-s eszközt kell kiválasztani. Az eszköz hozzáadódik a HOMI-hoz, és innentől kezdve ugyanúgy tudjuk használni, mint bármelyik okos eszközünket az otthonunkban. Tudjuk innen állítani fényerőt, kibekapcsolást, és ahogyan az előző Shelly modulnál is, itt is a legnagyobb előny az, hogy innentől bármilyen flow-ba, automatizációba be lehet kötni ezt a dimmer modult is, mint ahogy korábban is említettem, akár mozgásérzékelésre, akár beállíthatjuk azt is, hogy éjszaka mondjuk 20%-os fényerősséggel világítson, ne világítsa ki a szemünket, nappal viszont, ha szükség van rá mondjuk egy előszobai világítás során, akkor teljes fényerővel világítson. A lehetőségeink tárháza végtelen. Amennyiben felkeltette érdeklődéseteket a HOMI okos otthon központ vagy a hozzá kapcsolható bármilyen okos otthon eszközök, modulok, relék, abban az esetben látogassátok meg webshopunkat, hát ha találtok egyéb érdekes dolgot is. www.betterhome.hu Okos otthon webshop.